Az intim torna fontosságáról kérdeztük Repa Ari, intim torna trénert. November hónap a férfiak hónapja, ennek alkalmából és apropóján is beszélünk az intim tornáról, ennek fontosságáról, fajtairól. Repa Ari, intim torna trénerrel. Köszöntöm Önt, mielőtt rátérnénk a fajtaira, hatásaira, beszéljünk egy kicsit az intim tornáról, fogalmazzuk meg, hogy mi is ez pontosan. Hát az intim torna, az Kriston Andrea nevéhez köthető, ő dolgozta ki ezt a módszert, Kriston módszer, vagy Kriston intim torna néven fut, és tulajdonképpen egy önrehabilitációs, egy egészségmegőrző, leginkább ugye az lenne a legjobb, hogyha egy megelőzésre használnánk, hogy fenntartsuk ennek a területnek, a gát, izomzatnak, az alhasnak az egészségét, ami férfiaknak, nőknek, gyerekeknek is kidolgozott módszer már, amivel az izmokat tesszük feszesebbé, tehát a zárást tudjuk erősíteni. Ugye nagyon fontos szerepe van a medencefenéki izmoknak abban, hogy a szerveinket a helyükön tartsák. Ugye ez leginkább nőket veszélyezteti, hogy valamelyik szerv süllyedhet, hólyag, vagy méhtest lesüllyedhet, esetleg más sérv ki tud alakulni ezen a területen. És hát nagyon sok tabu és szégyenérzet kötődik még ehhez a területhez. Nyilván az extázis és az öröm is, de azért nem mindenkinek egyformán van mindebből, és nagyon sok érzelmet bontunk le erről a területről, ugye főleg a negatív érzelmeket érdemes onnan leoldani, hogy egy felszabadult nőiséget vagy férfiasságot tudjon valaki megélni. Milyen típusú tornák vannak, amik így a nőknek lennének jók? Hát van az alap Kriston intim torna, ami itt az EFI által szervezett tréningeken is már több alkalommal volt, és már szerintem 100 fölött van azoknak a nőknek a száma, de lehet, hogy még több, mert ez már azért 4-5 éve megy, úgyhogy szerintem inkább a 200 fölött van, akik már ezt elvégezték. És nőknek utána még van gólya tréning, amit a Kriston Andrea szokott tartani, ami kimondottan a szülésre készít fel, és akkor van a haladó tréning, ami a Géza férfiaknak és a Géza a nőknek, ami pedig inkább a szexualitás köré csoportosul. És ezen kívül van endós csoport, endometriózisos nőknek, és még van egy-két olyan tréning, ilyen speciális tréning, amit az Andrea szokott tartani. Ez az ő honlapján, az intimtorna.hu-n lehet látni. A férfiaknak milyen tornák ajánlottak? Hát a férfiaknak is ugye ez az intim torna, tehát hogy az ő testük sem annyival nagyobb más, mint a miénk, tehát hogy az ő gátizmukat is pontosan ugyanúgy lehet erősíteni. Ugye tudjuk, hogyha elmegyünk egy konditerembe, és elkezdjük erősíteni az izmokat, akkor azok edzettek lesznek, hogyha valamelyik izmot nem használjuk, akkor ez viszont el fog gyengülni. És azért a férfi test is tud gyengülni, és ennek az erősítése nagyon fontos, mert hogy ez azért sok mindenben szerepet játszik a férfiasságnál. Ugye úgy szoktuk mondani, hogy a nőknél az első vizeletcseppek jelzik az izomgyengeséget, a férfiaknál pedig az utolsó, ami a gatyóba landolhat esetleg, tehát az már egy figyelmeztető tünet lehet, hogy egy gyengülés van ezen a területen. De ugye férfiaknál a prosztata megbetegedése, annak a tünete, hogy ott egy prosztata gyulladás kialakul, az is jelezheti a férfiaknál, hogy valami nincs rendben. Ugye az intim torna maga egy eléggé holisztikus szemléletű módszer. Ugye az alapja maga a torna, ami 300 egymásra fűzött gyakorlat során juttat el mindenkit oda, hogy mindenféle külső ellenőrzés nélkül ő pontosan azokat az izmokat jól fogja tudni mozdítani, és ehhez majd a végén egy hanganyagot is kap, amivel ugye mondjuk, ha 10 héten keresztül edzi az izmát, mint hogyha egy konditeremben mondjuk a hasizmát szeretné erősíteni, az sem 2 hét alatt fog megerősödni, hanem 10 hét kell legalább, hogy egy izom megerősödjön. És hát a mérések alapján, amit végeztek Andreáék a
Rókus kórházba 132%-os javulást értek el, úgy, hogy volt, aki semmit nem csinált, nyilván annak nem változott, tehát sokkal-sokkal nagyobbat lehet, és hát ez azt eredményezi, hogy például egy aranyér szépen visszasimul, ugye itt nem csak maga a torna, hanem az, hogy szokásokban is ajánlásokat kapnak az ott lévők, hogy mi az, amivel az ő altestük egészségét hosszan meg tudják őrizni. Tehát szokások, a torna és az érzelmeknek a lebontása. Mert egy kicsit olyanok vagyunk, mint egy bonszáj, amit kis gumikkal lefognak, hogy ne tudjon növekedni, és ezek azok a mondjuk egy szégyenérzet, amit megélünk, egy trauma, amit átélünk, ami után nem merünk már esetleg bátrabbak lenni, vagy felszabadultabbak, és hogy ezeket pedig történeteken keresztül oldjuk, tehát aki ott van, annak nem kell megszólalni, tehát ez nem olyan, hogy most őneki ott bármit el kellene mondani, tehát ettől nem kell félni, hanem a történeteket hallgatva, ugye nagyon szeretünk történeteket hallgatni, az egy jó emberi tulajdonság, és abban nagyon bele tudunk merülni, és ott, hogyha történik egy változás valakiben, a történeteket hallgatva, ugye mindenki másik filmet néz közben, mindenki közben a sajátjára átkapcsol, hogy igen, velem is valami történt, és egy érzelmi változás, hogyha beáll, akkor megváltozik a hormon szintünk. Például mondjuk egy nehéz megfoganás nagyon gyakori mostanában, hogy a pároknál ugye ez körülbelül 50-50% szokott lenni, hogy férfinél, illetve a nőnél van a gátlás valamilyen szinten, és például ehhez is ezek a történetek nagyon-nagyon sokat tudnak segíteni. Mind a mellett, hogy a torna az egy extra jó vérkeringést tud ennek a területnek biztosítani, jó hormonellátást, tehát hogy komplexen minden területen változás éri a nőt, és ez vagy a férfit, és ettől történik a javulás. Ahogyan ön is mondta, hogy úgy is úgymond ajánlott ez a torna, hogyha van mi lelki probléma, de akkor is, hogyha például már aranyér vagy ilyesmi problémák is kialakulnak, tehát akkor minden korosztály számára ajánlott gyerekeknek is bármikor, amikor ilyesmit éreznek. Igen, igen. Hát akik eljönnek a tréningre, azok úgy szokták mondani, hogy ezt már az iskolában kellene tanítani. Mert ugye elég furcsa a hozzáállásunk a saját testünkhöz. Kicsit Andrea úgy is fogalmaz, hogy görbe tükörrel nézzük magunkat, már nem azzal a őszinte elfogadással, hanem egy kicsit a mások szemén keresztül, a mások mondatai ott vannak a fejünkben, aki valamit mondott nekünk, és ez már egészen tinikorban is előfordulhat. Én egyébként alapjáraton tanítok egy iskolában, főső tagozatban, és a lányokkal szoktunk beszélgetni, és hát óriási szükség lenne rá, hogy felkészüljünk a felnőtt életre, és ez leginkább az érzelmi és lelki oldala mindennek. Ami ilyesmit akartam egyébként így zárásnak kérdezni, de valamennyire már el is kezdtük, hogy ön, mint tréner, miért is ajánlja ezt a típusú tornát? Tulajdonképpen mindenkinek ajánlott ez a torna, aki szeretné tudatosabban őrizni az alhasa egészségét, tudatosabban felkészülni a szülésre, szeretné a szexualitását javítani, ugye mindig mindenen lehet valamit változtatni, és ha már van elváltozás, akkor pedig azt helyrehozni. Mert hogy addig, amíg lehet, addig kés nélkül, műtét nélkül helyre lehet hozni valamit, akkor mindenféleképpen ez az első, amit meg kell próbálni. Egy otthoni gyakorlás segít hanganyaggal ez abszolút könnyedén megoldható, és amikor már megerősödött az izom, akkor pedig egy könnyen szinten lehet tartani egy pár perces tornával.
És szerintem nagyon-nagyon nagy szó az, hogy az egészségfejlesztési iroda ezt biztosítja a nőknek, tehát nekik nem kell ezért fizetni, az EFI az, aki ezt finanszírozza, és ez a lehetőség szerintem rendkívüli, és én mindig is azt gondoltam, hogy aki így a nőkre áldoz, tehát hogy ez tényleg így egészségmegőrzés szempontjából egy nagyon-nagyon fontos terület, ami azért el van hanyagolva, tehát hogy ez az, amire a legkevésbé fordítunk mi is figyelmet, pont a tabu része miatt. A Hétkerék Egyesület Halloween-i edzéséről készült montásfilmünket láthatják a következőkben. Halloween-i csapatépítőn, ugye a szegedi csapattal ezt már többször említettem, hogy együtt edzünk, most ők is itt vannak, úgyhogy egy kis csapatépítőt tartunk. Most itt jelen pillanatban közel 50 gyerek
van most görkoriba, illetve jelmezbe, itt a halloweeni bulin. Én azért szeretem ezeket a csapatépítő hát edzéseket, vagy inkább játékos edzéseknek nevezzük, mert ugye a kicsik és a nagyok külön edzenek. Nagyon kevés lehetőség van a versenyeken kívül, hogy ők tudjanak vegyülni. És nem szeretném azt, hogy tényleg ne lássák egymást, ne szurkoljanak egymásnak, ne tudják végül is a saját csapatuk tagjait, mégis azért külön edzést igényelnek, de ez egy jó lehetőség mindig arra, hogy egy kicsit együtt legyenek, a nagyok segítik a kicsiket, kicsit pátyolgatják őket, a kicsik örülnek, hogy a nagyok által egy kicsit pátyolgatva vannak, meg segítve, úgyhogy ők szerintem mind a ketten ezt nagyon élvezik. Úgyhogy itt az ügyességi feladatok után most egy kis szabad programot kapnak, ezt nagyon szeretik, igazából itt a nagyok már teljesen önállóak és teljesen ügyesek, kicsik meg teljesen beilleszkednek ebbe a körforgásba, úgyhogy ezt nagyon szokták élvezni. Én bízom benne, hogy ilyen lendülettel és ilyen létszámmal tudunk majd tovább menni jövőre is. Thank you.
Rest Macska című mesét hallhatják Kovács Erzsébet előadásában. A Rest Macska. Egy legény elvett feleségül egy dologtalan gazdag lányt, ráadásul még azt is megfogadta, hogy sohasem veri meg. A menyecske sohasem dolgozott, hanem csak járt házról házra, pletykálkodni és egyéb hitvány dolgot művelni. Nem verte meg az ura egyszer sem, hanem egyszer egy reggel, mikor dologra ment, így szólott a macskához. Azt parancsolom neked, te macska, hogy míg én oda leszek, te mindent dolgozz, amit kell. A házat szépen kitakarítsd, délre ételt készíts, s még egy orsó fonalat is fony, mert ha nem, mikor hazajövök, úgy megverlek, hogy megemlegeted. A macska a tűzhelyen szúnyókált, jámboran végighallgatta a beszédet. De az asszony azt gondolta magába, ez az én emberem megbolondult, és azt mondja, kell med uram, miért parancsol olyanokat annak a macskának, hisz nem tud az ilyen parancsnak megfelelni. Tud, nem tud, nekem mindegy feleség, azt mondja az ember, nekem nincsen más, akinek parancsoljak, de ha ő mindazt meg nem teszi, meglásd, úgy megverem, hogy sokért elkerülte volna. Avval ment a dolgára. Az asszony pedig biztatni kezdte a macskát. Dolgozz, macska, mert megver az uram. De a macska nem dolgozott. Elment az asszony több házhoz, s mikor hazament, a macska akkor is szunyókált, a tűz is kialudt. Ismét mondta, szíts fel a tüzet, dolgozz, macska, mert ma megverődöl. De a macska nem dolgozott. Hazajön a gazda, széjjel néz. S hát minden rosszul van. Előrántja a macskát, felköti a felesége hátára, s addig veri, míg a felesége imádkozni nem kezd. Ne üsse többet azt a macskát, nem hibás az, nem tud az azokhoz a dolgokhoz. Fogadott hát, hogy helyette mindent véghez viszel? Kérdi az ura. Véghez viszek még többet is, mint amennyit kell, med neki parancsol, csak ne üsse többet szegényt, felelé az asszony. A menyecske hazafutott az anyjához, s elpanaszolta a dolgot, és azt mondta, felfogadtam, hogy a macska helyett minden dolgot eligazítok, csak ne verje a hátamon olyan kegyetlenül. Hozzászólt az apja is. Ha felfogadtad, tedd is meg. Mert ha nem, a macska holnap is megverődik. S ezzel hazaküldte az urához. Másnap reggel is megparancsolta a gazda a macskának, mit tegyen. De a macska most sem tett semmit. A gazda hát ismét jól megverte a felesége hátán. Az ifjú asszony akkor is hazafutott panaszra. De az apja úgy visszakergette, hogy a lába sem érte a földet. Harmadik reggel is elmondta a gazda a macskának a harmadik parancsolatot. A macska már végig hallgatni sem tudta, úgy meg volt ijedve. De hát most sem dolgozott semmit, hanem most mindent eligazított helyette az ifjasszony. Most nem felejtette el, hogy mit fogadott volt, tüzet tett, vizet hozott, ételt készített, sepregetett. Elvégzett mindent, amit kellett. Úgy megesett a lelke azon a szegény macskán, azon, hogy amikor az ura azt veri, kínjába a macska az ő hátába aggatja a körmét. Meg azon, hogy a kétrétű ostornak a vége a macskán túl az ő hátát is megjárkálta minden ütésnél. Mikor az ura hazajött, hát minden jó volt. Mondogatja is az ember, ne félj, macska, most nem bántalak. Az asszony örömmel terítette meg az asztalt, az ennivalót megcsinálta, az ura elé tette, jól laktak jókedvel.
azután minden nap úgy volt, a macska többször nem verődött meg, s a menyecskéből olyan gazda asszony lett, ilyen még sose volt. A Szivárvány óvoda gomba csoportja fellépett a Sajt és Gasztronómiai Fesztiválon. Ezt tekinthetik meg a következőkben. Thank you.
is Thank you.